Ez a videó bemutatja, hogyan töltheti le és használhatja az Annie alkalmazást. Az alkalmazás segítségével a következőket teheti. Rögzítheti a gondozottal és a ledolgozott órákkal kapcsolatos információkat. Kapcsolatot tarthat az ügynökséggel. További információkat kaphat munkájáról. Az alkalmazás mobileszközére való letöltéséhez lépjen a kezdőképernyőre és nyissa meg a Play áruházat. Keresse meg az Annie alkalmazást. Kérjük, legyen óvatos a keresésnél, mivel 3 N-nel írják. Töltse le az alkalmazást, majd zárja be a Play áruházat. Ezen a ponton választhat, hogy e-mail címével és jelszóval vagy SMS használatával kíván bejelentkezni. Amennyiben van regisztrált e-mail címe, tegye a következőket. Nyissa meg az e-mail fiókját, keresse meg a jelszó létrehozó e-mailt, amelyet korábban az Annie-től kapott regisztrált e-mail címére. Kattintson az e-mailben található hivatkozásra, és engedélyezze az internetböngészőnek a jelszó létrehozási űrlap megnyitását. Adjon meg egy saját jelszót, majd ismételje meg a megerősítéshez. Fontos, hogy a beírt jelszónak tartalmaznia kell nagybetűt, számot és speciális karaktert is, e feltételek teljesítése nélkül a rendszer nem fogadja el az új jelszót. Nyomja meg a Speichern gombot. Most lépjen a kezdőképernyőre, és keresse meg az Annie ikont. Kattintson rá. Írja be az e-mail címet és a korábban létrehozott jelszót, majd kattintson az Einloggen gombra. Innentől e-mail címével használhatja az alkalmazást. Ha még nem rendelkezik regisztrált e-mail címmel, vagy még nem kapta meg a jelszó létrehozásához szükséges e-mailt, használja az SMS bejelentkezést. Nyissa meg az Annie alkalmazást, és kattintson a Meet SMS Einloggen lehetőségre. Adja meg mobiltelefonja pontos országkódját és a telefonszámát. Fontos az előhívó és a telefonszám pontos megadása, ellenkező esetben nem kapja meg a belépéshez szükséges kódot. Ez például +36 magyar telefonszámok esetén. A telefonszám megadása után nyomja meg a Code Senden gombot. Ezt követően SMS-t kap a bejelentkezéshez szükséges 6 jegyű kóddal. Nyissa meg üzeneteit. Másolja ki a kódot. A bejelentkezési képernyőn írja be vagy illessze be a kapott kódot a kódmezőbe. Miután megadta, kattintson az Einloggen gombra a belépéshez. A nyelv megváltoztatásához nyomja meg a menü ikont a jobb felső sarokban. Most válassza az Einstellungen menüpontot, ezt követően a kívánt nyelvet, majd a Bestätigen gombot. Az ügyfélkezelő eszköz beállításra került, a használatához egyszerűen nyissa meg az alkalmazást a kezdőképernyőn. Köszönjük, hogy az Annie alkalmazást használja.